Sziasztok! Boldog új évet! 2024 itt vagyunk. Nem tudom kinek mind, de nekem egy újabb kihívás hozott ez az új év, és egy döntés, hogy elkezdem a YouTube csatornám, és megosztom veletek a mindennapjaim. Remélem, ti is legalább annyira izgatottan várjátok, hogy mit is hoz én. Ezt az első videót egy intrónak szántam, ahol beleleshettek egy reggeli rutinomba kicsit, és úgymond túlesünk ezen a bizonyos bemutatkozáson, de azért kezdjük el. Engem Dórinak hívnak, 2018-ban költöztem ki Los Angelesbe, és az elmúlt 6 év alatt szerintem 10 másik ember életét is megéltem, nem viccelek, brutál volt. Új életet kezdeni a világ másik végén, a nagy Amerikában, hát igen, a nagybetűs kihívás megint csak. Vlogjaimban láthattok majd napi rutint, öltözködést, divatot, luxus házakat, luxus autókat, ja, mert ebben dolgozom, és ez a munkám része. A városról, a kultúrákról és a különbségekről Magyarország és Amerika között fogok beszélni más itt élő magyar barátaimmal is, hogy ők mit és hogyan tapasztaltak meg ez alatt, hogy kiköltöztek. Na jó, de ne rohanjunk előre ennyire, slow down, Dori. Kezdjük talán egy kicsi múlttal, majd röppenjünk át a jelenbe. A múltamról. Én a szépségiparban dolgoztam több mint 10 évet, szalon tulajdonosként, kozmetikusként, sminktetováló, sminkes, szempilla stylist és a többi. Ja, még stewardess is voltam. Voltam eljegyezve, házas, kétszer, elvált, kétszer újra eljegyezve. Nem, a lemez rakadt be. Szőke, barna, hosszú, rövid. Na jó, igazán rövid sose voltam, de nem is ez a lényeg, hanem hogy éltem és élek, és nem ragadok benne olyan életkörülményekbe, ahol nem érzem otthon magam. Említettem már, hogy a szépségiparban dolgoztam, kozmetikusként, sminktetováló, sminkes, stb. Na, de ez már nem így van. Jelenleg építőiparban és luxus ingatlanokban vagyok. Építem, majd kiadom, vagy eladom ezeket a házakat, nyilván nem én építem, de csak maradjunk annyiba, hogy távolugrottam eléggé a szépségipartól. Ki kell lépni a komfortzónánkból, hogy tudjuk, mire is vagyunk képesek, legalábbis ezt mondják a nagy okosok. Szóval, hello 2024, új év, új célok, mégis az idei céljaim, erre majd kitérünk a későbbiekben. Egy dolgot megígérek, hogy ki fogok lépni a komfortzónámból. Sziasztok!